Silver Pine Forest egy hatalmas erdő, amely Lordaeron rögös nyugati partján terül el. A földrész hol sík, hol dombos terepe magas hegyek között található meg. A kísértetiesen csendes erdőt alkalmanként természetellenes üvöltések visszhangjai rázzák fel. A Moalepte táj hűvös légkörét tovább fokozzák a beteg, haldokló fák, valamint a tönkrement tanyák és az elhagyatott bányák a sötét erdő lakóinak nyújtanak menedéket. A kísértetjárta és vaderdőség karakterességét a füves dombok fölé tornyosuló, magas ezüstkérgű fenyők adják meg. Egykor a szövetség védelmezte ezt a térséget, amikor még zöldelő és élettel teli volt, ma már viszont kísérteties ködbe burkolózott. A Forsaken tartja irányítása alatt az északi erdőt, akiknek serege folyamatosan összecsap a Rothide gnollokkal. A megmaradt emberi lakosság kétségbe esetten igyekszik uralma alatt tartani Dél-Silver Pine-t gyenge hadereje ellenére. Dalaran gyakran küld expedíciót Silver Pine-ba, hogy védelmezze ezeket az embereket, és hogy tanulmányozzák az élő halott pestist, valamint a Worgen-átkot, egy rejtélyes csapást, amely áldozatait vérszomjas vérfarkassá változtatja holdkeltekor. Gilneas és Hillsbrad Foothills határolja délről, északról pedig Tirisfal Glades, amíg Lordamere Lake keleti határként szolgál. Bár a terület a Forsakenhez tartozik, követelésüket a földrész iránt Dalaran varázslói és a Scourge ügynökei vitatják, akik birtokba vették már a romos melléképületeket és mezőket. A Rothide gnollok a rejtélyes Fenris Isle-ről szerveznek támadásokat, és heves erőkkel szállnak szembe bárki ellen, aki az útjukba mer állni. Silver Pine délnyugati részén terül el Pyrewood Village, melynek lakói áldozatai lettek Arugal átkának. A kataklizmot megelőzően Silver Pine Forest gyakran színtere volt a szövetség és Forsaken csatájának. Amíg a Forsaken kulcsfontosságú hadállásokat próbált meg elfoglalni, addig a szövetség erői South Shore-ból tódultak a Sepulchre felé a Forsaken erdén keresztül, hogy támadás alá vegyék azt, vagy hogy bejussanak a Shadowfen Keepbe. A Forsaken hazájának pereme volt ez, és a legdélebbi pontja, ahol az élő halott dögvész meghagyta a nyomait a növényvilágon. Ez azóta megváltozott, miután a Forsaken Hillsbrad Foothillsig nyomult és irányítása alá vonta azt. Silver Pine Forest eredetileg Gilneas királyságának része volt, míg nem falaszták el a Greymane Wall-al. Az utat, ami keresztül vezet Silver Pine-on, általában a fővárosok között ingázó méltóságok használták, de megfordult itt még Anduin Lothar és a Stormwindi menekültek is, akik még az első háború után szöktek Lordaeronba. A harmadik háború idején az erdőt áthatotta az élőhold pest is, ami elkezdett hatni a fákra, sápadtá és élettelné változtatva azokat. A Lich King erői megszállták Silver Pine-t, felégetve a termőföldeket és lemészárolva a lakosait.
Miután Lordaeron megsemmisült, Dalaran varázslóit lefoglalta otthonaik újjáépítése, Gilneas polgárai pedig elzárták magukat a Greymane Wall mögé, ezáltal senki nem maradt, aki gondját viselhette volna az erdőnek. Közben a Lich King seregei egészen a Greymane Wallig hatoltak, ahol megállította őket a kapu. Eleinte az élőholtak kis létszáma miatt a kapu kitartott, de idővel, ahogy a sereg folyamatosan növekedni látszott, Genn király megnyitotta a kaput arra az időre, hogy katonái lerohanhassák az ott állomásozó sereget, de végül a Scourge győzött, és a halott katonákból további élőholtakat állítottak maguk mellé. Az erdő sorsa bizonytalan kezekben van, amíg az ellenséges frakciók egymással versengenek a stratégiailag fontos szerepet betöltő erdőért. Egy gnoll banda, akiket Rothhide-nak neveznek, szintén itt él. Noha eredetük ismeretlen, a Rothhide és a Forsaken állandó gerilla háborút folytatnak egymással. Embermill egy emberek lakta város volt, és egyben a Kirin-tor támaszpontja, amely a szövetséggel ápolt jó viszonyt. Dalarani varázslók éltek itt, és védték a lakosokat az erdő veszélyei ellen. Eredetileg Gilneas királyságához tartozott. A Greymane Wall megépítése előtt Embermill és a közeli Pyrewood Village a Gilneasi nemes Darius Crowley birtokai voltak. Azzal, hogy felhúzták a falat, Gilneastól elvágták ezeket a településeket, ami kirobbantott Genn Greymane ellen egy civil háborút, melyet később a Northgate lázadásként ismerhetünk meg. Embermillt azután foglalta el Dalaran, hogy korábbi Gilneasi lakói elhagyták a környéket. A harmadik háború eljövetele előtt nem volt komoly szerepe ennek a helynek. Leginkább fafeldolgozásra használták, de amikor a Burning Legion és a Scourge tombolása északon egyre nagyobb veszélyt jelentett, a dalarani varázslók elkezdték átalakítani egy stratégiailag fontos állássá. A város egy ley line csomópont felett helyezkedett el, ami azt jelentette, hogy a varázslók óriási energiákhoz férhettek hozzá a város körül. Annak érdekében, hogy fel tudják venni a harcot a Forsaken fenyegetés ellen, a Kirin-tor megpróbálta ezt a csomópontot újra aktiválni. Biztonságos menedéket nyújtott a szövetség kalandorainak, akik Tirisfal felé tartottak. Olzen's Farding egykor egy nyüzsgőtanya volt, amely a közeli főúttal összekapcsolva vett részt a helyi kereskedelemben. Olzennek és családjának biztos megélhetést nyújtott a farm, de a Scourge jövetelével ez megváltozott. Egyik éjjel ghoulok és csontváz harcosok támadták meg a tanyát, megölve mindenkit, aki az útjukba került. Olzen elkeseredetten próbálta elbarikádozni magát és szeretteit a pajtában, de végül a holtak betörtek és lemészárolták az egész családot. A tanya ezután a Forsaken, Gilneas és a Hillsbrady menekültek csataterévé vált. Szintén a Scourge érkezése után néptelenedett el Valgan tanyája, ahol Arugal a háború előtti időkben telepedett le, és hátrahagyott néhány könyvet, amit egy küldetés során meg lehet szerezni. Noha a szövetségnek számos maroknyi ellenálló csapata volt megtalálható Lordaeron szerte, a legnagyobbat Silverpine-ban ott Margaritos tábornagy vezette, aki a második háborúban tragikus körülmények között elvesztette a családját, valamint a legmagasabb rangú túlélője annak a Lordaeroni seregnek, amely a Scourge elszabadulásakor próbálta megállítani a holtakat. De felbukkant itt még Kel'Thas és Blood Elf csapata, akik épp Dalaranba tartottak. A Maiev és Tyrande vezette Night Elf expedíció Silverpine-on keresztül jutott el Lordaeronba, Illidan után kutatva. Csatlakoztak Kel'Thashoz és közösen vágtak keresztül az erdőn. Később egy ideiglenes szövetséget alkotva a nagákkal, Malfurion és Illidan szembeszállt a Scourge-el, hogy kiszabadítsák a foglyul ejtett Tyrandát. Ahogyan Silverpine-t megismertük klasszikban, az erdőt addigra már megszállta a Forsaken, Thul Ravenclaw csatlósai és Arugal erői. Egykor Thul, Bethor Iceshard és Günther Arcanus hármajuk varázspálcájából készítettek egyet. Ez a pálca volt barátságuk szimbóluma egészen addig, amíg Thul önként felajánlotta a lelkét a Lich Kingnek. Habár Thul megvetette a pálcát, amelytől nem tudott megválni, nem engedhette, hogy a többiek megszerezzék. Így hát ellopta, majd elrejtette Fenris Keepben. Alaricot, aki a főszolgája és egyben testvére is volt, lefejezte, majd fejét a gnolloknak adta. A Lordaeron tért csapás után Thul a Rothhide Gnoll légióval együtt beköltözött Fenris Keepbe, az erődbe, amely Lordamir Lake közepén található. Továbbá a Deadfieldre időről időre kísérteteket küld, és bíztatja a gnollokat, hogy támadják a Forsakent. Ezen felül különösen erős nekromantának tűnik. Azután, hogy lefejezte Alaricot, a szolga azután is életben maradt, ráadásul különféle mágiák segítségével létre tudta hozni a Rothhide Icort, amely átjárva a gnollok testét életet adott nekik, valamint quest itemként találkozhatunk az elegyel a játék egy korábbi verziójában. Thul egészen kataklizmig Fenris Keepben volt megtalálható, és a Forsaken legnagyobb erőfeszítése ellenére sem tudott végezni vele. Majd egy nap a gnollok kiüldözték a szigetről, és egy kis táborban telepedett le két csatlósával, nem messze a Forsaken fronttól.
Arugal, Dalaran egykori főmágusa Shadowfang Keep romjai között élt, majd később feltámasztották. Leginkább arról híres, hogy rászabadította a világra a Worgeneket azáltal, hogy kiszabadította őket az Emerald Gym-ből. Az eredetileg megbecsült Gilneasi hazafi és királyi főmágus Arugal a Dalarani Kirintor tagjává vált. Azonban miután a Scourge elpusztította Dalarant, lakosai egy részével együtt visszatért Gilneasba. Már a város külterületeit ostromolta a Scourge, amikor Gen Greymane király magához hívatta Arugalt, és megkérte, hogy segítsen találni egy módot arra, hogy megvédjék a királyságot. Arugal beszámolt Gennek a Worgenekről, egy rejtélyes fajról, akiket meg lehet idézni, hogy segítségükre legyenek. Figyelmeztette Gent a Worgenek erejéről és hadságáról, de a király úgy döntött, hogy sort kell keríteni a megidézésükre. Felhasználva úr tanulmányait, aki életében más világok és árnyékmágia tanulmányozása mellett a Worgenek után is kutatott, Arugal megidézte a Worgeneket, hogy támadják meg az élőholtakat, akik megpróbáltak átjutni a falon. Sikerrel szorították vissza a Scourge erőit, ám később már Arugal sem tudta kordában tartani őket, így a Gilneasi katonák ellen fordították haragjukat, akik közül néhányan átváltoztattak Worgenné. Ezzel pedig elszabadult a Worgenától Gilneas szerte. Néhány Worgen később megtámadta a nemes családból származó Silver Lane bárót, aki a Shadowfang Keepként ismert vár gazdája volt. A vár Briarwood Village urainak volt otthona, akik itt fogadták Darius Crowley családját. A támadást követően a falu fölötti vár hamar a sötétség martalékává vált. Megzavarodva az őrülettel vegyes bűntudattól, Arugal magához vette a megidézett Worgeneket, akikre ezek után úgy tekintett, mint saját gyermekeire. Majd visszavonult az újonnan szerzett várába, Shadowfang Keepbe, ahonnan az első Worgent, Rallar Fangfire-t szolgálta, akit óriás kedvence Fenrus védelmezett. A várgazdája a Silver Lane szellemként itt maradt kísérteni. Végül Arugal megalapította a saját Worgen kultuszát azzal, hogy a Worgenátkot eljutatta a Deep Ellum Mine-ba és Briarwoodba, majd varázserejét használva a Worgeneket az irányítása alatt tartotta. Briarwood lakói emiatt éjszakánként egy átalakuláson estek át, ami után válogatás nélkül támadták meg az arra érkezőket, de napkeltekor visszaváltoztak emberré. Ez szerveridő szerint este 9-től reggel 9-ig tartott. Nappal pedig a szövetség kalandorait szolgálták különféle szakmákkal. Arugal ezután már kész falkákat irányított kedve szerint, olyanokat, mint a Shadowfang és Moonrage. Közben pedig Deathstalker Ferlia hordás kalandorokat bízott meg azzal, hogy öljék meg a Briarwoodi tanács tagjait, ezzel azt remélve, hogy a többi falusi majd Arugal ellen fordul. A Kirintor elküldte Ashcromb varázslót, hogy nézzen rá Arugalra, hogy halad az élőholtak elleni küzdelme, figyelmen kívül hagyva a tényt, hogy a főmágus már teljesen megőrült. Tetteivel magára haragította a Forsakent, emiatt később hordás kalandorok merényletet hajtottak végre ellene. Ashcrombot a kataklizm után már nem lehet megtalálni Shadowfang Keepben, így nem tudni, mi lehetett a sorsa. Miután a horda ügynökei legyőzték és lefejezték, Arugal fej nélküli testét a várához vezető út mellett temették el. A Lich King parancsára a Senlain hercegek Keleseth, Valanar, Teraldis és Aderan feltámasztották szellemként, hogy a Scourge szolgálatába álljon, majd elküldték Grizzly Hillsbe, hogy felforgassa a Trapper közösségeket. Azt követően, hogy Arugal megérkezett Solstice Village-be, elkezdte az embereket Worgenné alakítani, majd ugyanezt tette később Silverbrookban is. Aztán letelepedett a Shadowfang toronyban Blood Moon szigetén. A Trapper falvak népességének túlnyomó része behódolt a farkas kultusznak, aki pedig ellenállt, azt megölték, vagy ahogyan Hollowstone bánya munkásaival tette, élőhalottként hagyta meg őket. Arugal bukása után a Forsaken sikerrel nyomult keresztül Silver Pine Foresten, így seregeiknek sikerült elfoglalni a földek nagy részét egészen a Hillsbrad Foothillsig. Elüldözték a Murlocokat otthonaikból a Shining Strandnél, és megfélemlítettek mindenkit, aki Dalarannal szövetkezett, ezzel elhagyva az utakat a szövetség erőinek Embermeadig kellett hátrálnia, ami nem sokkal később elesett. A legnagyobb változás a Forsaken stílusú épületek elterjedése volt az új parancsnoki állástól kezdve a Sepulcheren átvezető úton, melyet ráadásul új lámpák díszítenek egészen a híd utáni frontvonalig. Két falat is emelnek ekkor, ami elszigeteli a régiót északról Tirisfalnál, délről pedig Hillsbrad Foothillsnél. Embermill lakói, amikor a Forsaken elfoglalta Silver Pine-t, egy zsebdimenzióvá változtatták a várost, hogy távol tartsák magukat támadóiktól, de kiderült, hogy visszatérnek majd, hogy segítsék a szövetséget Lordaeron megszállásában. A város csak egy dimenziókapun keresztül lehetett megközelíteni Barrens Perillből, bár egyszerre csak egy személy juthatott át rajta, valamint egy dalarani főmágus gyűrűje is kellett az átkeléshez. Sylvanas parancsára egy hordás kalandor átkelt a gyűrűvel és a kapunk túl megölt számos mágust és Ederiket, az embert, aki fenntartotta a zsebdimenziót. A meggyilkolt mágusokat Forsakenként támasztották fel.
Ambermill egykori lakói, beleértve Ederiket felbukkannak a hordás küldetés sorozat végén, mely hozzájárul a Forsaken diadalhoz, ezzel tisztázva azt is, hűségük kihez köti ezentúl. A Sepulchre-ben található kis házat két nagyobb váltotta fel, és az azokat körülvevő temető mérete pedig drasztikusan megnövekedett. A Lordaeron nevű hordás questet felvéve Sylvanas kíséri a játékosokat ide, amíg az út során arról beszél, hogyan vált Bansheevé. A pestis tartályokat előre hozták az északi úthoz, de található néhány a Decrepit Ferry közelében is. A kisebb szintű karakterek számára vezették be az Ettin koporsó vontatókat, melyek egészen Tirisfaltól Shadowfen Keepig közlekednek. Számos új hordás tábort is találhatunk itt. Északon Tirisfal közelében van a Forsaken High Command, ahonnan a játékosok megkezdik útjukat a régióba. A Deadfield átalakult megalapítva az utóvédsereget, ahol hordás kalandorokat bíznak meg azzal, hogy vegyék fel a harcot a Vorgenek ellen a North Ties támaszponton. A Forsaken Front délen terül el egészen közel Shadowfen Keephez és Firewood Villagehez. Innen vívják állandó háborúikat hordás harcosok a Gilneasiak ellen, a megnyitott Greymane Wallnál. A Worgen a legnagyobb fenyegetés a Forsakenre nézve eddig. Garrosh parancsba adta a Forsakennek, hogy foglalják el Gilneast annak érdekében, hogy kialakítsák ott a fő tengeren túli útvonalaikat, melyeken keresztül Lordaeron szerte tudnak ellátmányokat küldeni és fogadni. Maga Garrosh is megjelent Gilneastnál, miután hivatott egy orkokból és taurenekből álló ezredet, akikkel meg is indította a támadást. A háború költségesnek bizonyult, és az első megszálló sereget visszaverte a Gilneast védelmező Worgen sereg. Miután a Forsaken vereséget szenvedett a Gilneasi felszabadítási fronttól, ami egy Worgenekből és emberekből összekovácsolt ellenállás volt, fölényes erővel bírt az összecsapás során. Ezt követően Gilneasból özönlöttek seregeik, akik megpróbálták megakadályozni, hogy Sylvanas és Garrosh végigvigye tervét. A Greymane Wallnál sikerült kitörniük a horda szorításából, és Silverpine belső erdejéig nyomultak, elfoglalva Olzens Fordingot, ezen felül hajókat lékeltek meg North Tide Runnál, és szembeszálltak a hordával északon a saját parancsnoki állásaikon is. Továbbá több szövetséges tevékenység lát napvilágot, beleértve egy Hillsbredi menekült tömeg megszállja a Fenris szigetet, kikergetve a gnollokat onnan, hogy elszökjenek a háború elől, ami ott dúlt. Amikor a Forsaken ügynökei Agatával beléptek az erődítménybe, hogy végezzenek a menekültek vezetőivel, egy kellemetlen meglepetésben volt részük. A Worgen vezetők Darius Crowley és Ivor Bloodfang épp arról próbálták meggyőzni az embereket, hogy igyanak a vérükből, így megakadályozva, hogy a Forsaken részévé váljanak. A menekültek a kisebbik rosszat választva ittak Darius véréből és Worgenné váltak. Többek között valkürökkel támasztottak fel olyan nemeseket, mint Godfrey, Ashbury és Walden, akik nem fogadták el a tényt, hogy királyuk félig ember, félig szörny. Segítségükkel visszaszorították a Worgen offenzívát Gilneasba, ám tettük végeztével Godfrey és kísérői orvul meggyilkolták Sylvanast, majd elmenekültek Shadowfen Keepbe. A horda szerencséjére Sylvanast feltámasztották, hála a valkür szolgák erejének. Shadowfen Keepben Arugalt leváltotta Lord Godfrey, mint főboszt, azonban Arugal öröksége fennmaradt. Egykori szolgálói, akiknek sikerült megszökniük Shadowfen Keepből, később a Lich King csatlósaivá váltak. Firewood Village-et elfoglalta a horda, ami ekkor már félig le volt rombolva. Habár a Gilneas felszabadító frontot támogató szövetségi erők levágták a legtöbb itt állomásozó Forsakent, a város utolsó alkalommal ismét Forsaken kézre került, de a csata során felégették a megmaradt épületeket is, ezzel teljesen megsemmisítve a falut. A Lordaeronért folytatott csatát követően Silverpine folyamatosan támadta a szövetség, nem hagyva más lehetőséget a Forsakennek, mint hogy védjék megmaradt hadállásaikat. High Priestess meg Dannel vezette csapatok meneteltek a Sepulchre felé, amíg High Executor hadreg megpróbált erősítést küldeni Tirisfalba. Deathstalker Hayward irányítása alatt Fenris Keep Forsaken kézre esett, majd szinte azonnal vereséget szenvedtek a Bloodfang falka által, akik elfoglalták a szigetet. Ezzel arra kényszerítve a hordát, hogy elterelje a szövetség figyelmét, hogy Tirisfal felől menekülteket tudjanak eljutatni Lordamir Lake-en át. A Forsaken irányította Shadowfen Keep át lett alakítva egy biofegyver létesítményé Chief Plaguebringer Harris vezetése alatt. Erre azért volt szükség, hogy az így gyártott vegyi fegyvereket bevethessék Gilneason. A szövetség és a horda is összecsapott a Deep Ellum bányánál. Amíg a horda megpróbálta folytatni bányászműveleteit, addig a szövetség megpróbálta azt elfoglalni és szabotálni robbantásokkal. Darius Crowley egy Gilneasi sereget vezetett, amely látszólag a régión kívül támadta a Sludge mezőket Hillsbredben, ahonnan az élőholtak érkeznek erősítés gyaránt Gilneas elé Warden Stillwater parancsára.